Szevasztok, itt vagyok a Platán Galériában, ahol ma egy elég kemény dózist kaptam a kortárs képzőművészetekből. Honnan jött a terítve elnevezés? Mit jelent ez a név? Terítve igazából ez a másodszorra rendezünk ezt a vásárt, és tavaly először volt decemberben az első alkalom, amikor megrendeztünk ezt a kiállítást, és egyben egy 3 napos vásár. És terítve gondolkoztunk, hogy milyen címek lehetnek, nagyon sokféle jött eszünkbe, de nem tudom, utána lett terítve kicsit olyan, mint egy tálalás, tehát egy asztalnak, ami minden van tálalva, megterítve, tehát itt ugye karácsonyi vacsora, és akkor itt is nagyon sok művész szerepel, mindenkitől 2 darab alkotással, ez is olyan, mindenki valamit ide hozzáad, olyan, mint ez, nem tudom, a közös asztalra, tehát ilyen kicsit vicces ez a cím szerintem, tehát megterítve. Ez ilyen karácsonyi vásár, tehát úgy is mondjuk a nemzetközi kortárs karácsonyi vásár. Tehát igazából ez a tekintünk, szerintem az elegebb időszak, ahol emberek tudnak venni ajándékot utolsó hét igazából karácsony ünnepek előtt, és mindenki keresi ajándékokat, és ez egy nagyon jó lehetőség, hogy nagyon jó áron lehet válogatni közel 120 darab műalkotásból. 4-en vagyunk kurátorok ebben a galériában, és mindegyik köztünk a saját által kiválasztott 15 művészt felkérte erre a vásárra, és az volt feltétele, hogy mindegyik művész egységes áron szerepel, tehát mindegyik 30 000-be kerül, és ezért a művészek kicsit saját döntések alapján milyen műalkotást választanak erre a vásárra, ami ebben az árban nekik megéri. Itt is 60 művész van most közelben, tehát rengetegen vannak. Többen, akik tavaly voltak, de nagyon sok új művész van. Tavaly rengeteg lengyel művész volt, most is szerepelnek, azon kívül vannak művészek Esztóniából, Görögországból, Spanyolországból, tehát nagyon igyekeztem nagyon ilyen nemzetközi vonalon ezt megrendezni. Akik természetesen itt élnek, vagy itt dolgoznak, vagy a képzőművészeti egyetemen Erasmus diák is dolgoznak, tehát ők is tudnak szerepelni. Nagyon örülök, mert nagyon népszerű lesz a művészek között. A művészek is maguk nagyon örülnek ezért, hogy tudnak ebben részt venni és csatlakozni. Úgyhogy szerintem csak az a fontos, hogy biztos jövőre is megrendezünk egy ilyen, és megint ilyen nemzetközi vonalon, tehát csak nemzetközi művész, vagy külföldi művész is tud részt venni ebben. A kiállítás december 16-a és 18-a között tekinthető meg a Lengyel Intézet Latarka galériájában.